Bardoc a nevéről elnevezett fiúszéknek a központja volt, jeles embereknek a szülőfaluja, többek között itt székelt az Bardoc-fiúszéki református esperesség is. Pillanatnyilag itt Benkő Józsefnek a szobra mellett állunk, aki itt született az egykori régi papilakba, ahelyett most már újat építettek. Ott látható egyébként az arcdombor művével elrendezett emléktábla is, hátunk mögött pedig a mellszobra. Ő itt született, teológiát végzett, lelkész volt, botanikus, megírta Erdély botanikájának mind a 2 kötetét, de különlegesen nyelvészettel is foglalkozott, központi iskolája is van, éppen itt a hátam mögött. Bardoc községhez tartozik Erdőfüle, Észak-Erdővidék legszélsőbb települése a Dél-Hargita lábánál. A Hargitából eredő patakok vize öntözi az egész környéket. Itt a patakokból összegyűlő vizet a Kormos vize vezeti le. Érdekes, hogy kristálytisztán csobog a víz a Kormosba, de a Kormos völgyében a víz alatt lévő legörgetett kövek koromfeketék. Innen van a neve, érthető. Végén aztán valahogy kiköbözték a botanikusok, hogy tulajdonképpen ez egy különleges jelenség, mert a Kormos a Lucs régi kihalt vulkánnak a kráteréből ered, amelyben egy tözegláp van. A jégkorszaktól errefelé kialakult abban a kálderában, a vulkáni kálderában egy felláp, egy tözegláp, és onnan az eredő források, erecskék kimossák a tözeg iszapot, ami természetesen egy nagyon-nagyon sötét, fekete iszap. És ez belepi a Kormos vizében, a Kormos medrében lévő köveket, amik feketék. Tehát ha fekete, akkor koromszínű, és innen kapta ez a nagy folyó is a Kormos nevet. Ered a Dél-Hargita tetejéről, és beleömlik Felső-Rákosnál az Oldba, az Old vizébe, Ágostonfalva területén. Műemlék templomát elbontották. Ebben is jelen volt a Szent László mondának a freskós rajza a temető felőli északi falon, de szerencsére azt lemásolták, akvarell másolatban megmaradt, és az új templomot azt 1890-es években építették. Előtte világháborús emlékművek vannak, de ami érdekes az, hogy mivel Erdővidéknek ez a leggazdagabb kopjafás temetője, gombfás temető, ezért gombfákkal díszítették azt az emlékparkot is, ami a templom bejárata előtt van. Erdőfüle hozzákapcsolódik az 1848-49-es szabadságharchoz, tulajdonképpen itt olvasztották a vasat, illetve öntötték a vasat. Ágyukat azt nem sikerült kimutatni,
hogy öntöttek-e a 48-as forradalomba, de öntöttek viszont ágyú golyókat, amit a ágyukba használtak fel, mert azok elekerültek a földbe. A falu felső végén van még az erdőfélei vashámornak egy álló épülete, a gépháza. Azt pedig a kedves nézőknek az örömére megörökítjük.